Csütörtökön. Ma is rekordot döntött koronavírus járványban elhunytak száma, több felé okozott baleseteket a hirtelen érkezett ónos eső, és idén is beköltözik a Mikulás a Vaskakas Bábszínházba. Mindezzel foglalkozunk ma esti híradónkban, így érdemes velünk tartani, kezdünk! Megint csúcsot döntött az egy nap alatt elhunytak száma a koronavírus járványban. Egy nap alatt 182 ember vesztette életét. Győr-Moson-Sopron megyében pedig már a 15 ezret közelíti az azonosított fertőzöttek száma. A nap legfontosabb híreit a járvánnyal kapcsolatban Meronka Péter gyűjtötte össze önöknek ma estére. Szia Milán, és köszöntöm a kedves nézőket! Gulyás Gergely, a miniszterelnökséget vezető miniszter tartott ma sajtótájékoztatót, ugye csütörtök van, ilyenkor van mindig a kormányinfo, ahol megerősítette azt, hogy jövő héten dönt majd a kormány az intézkedésekről, mi az, amit szigorítani fognak, mi az, amit lazítani fognak, és esetleg mi az, ami úgy marad. Egyetlen dologra tért ki, hogy a vásárlási idősáv az jelen pillanatban úgy tűnik, hogy maradni fog. Ami egyébként a labort illeti, Ausztriát, hiszen ezt nézi mindig a kormány és az operatív törzs. Ausztriában a következő intézkedéseket hozták, talán erre érdemes kicsit kitérni. Az óvodások, illetve az alsó tagozatos iskolások jövő héttől újra mehetnek iskolába, ugye most ők is digitális oktatásban vannak. A felsősök, illetve a középiskolások közül pedig az érettségiző osztályt engedik vissza, a többiek maradnak otthon a digitális oktatásban. A mozik, a színházak és mindenféle hasonló létesítmény január 7-ig Ausztriában ugyanúgy zárva marad. És azok, akik Ausztriában élnek, de nem osztrákok, hanem hazamennének az ünnepekre, velük kapcsolatban van egy nagyon érdekes szigorítás. December 19-e és január 10-e között, aki elhagyja Ausztriát és visszatér, arra 10 napos karantén vár, és leghamarabb az 5. nap kérheti a tesztet, tehát az azt jelenti, hogy biztos, hogy hosszabb ideig otthon kell maradni. Azt mondták, azért döntöttek így, mert gyakorlatilag a nyári időszak után körülbelül a vírus 30%-át külföldről hozták be az országba. A mai számok nagyon magasak, 6635 új fertőzött itthon, 182-en haltak meg, ennyien még nem haltak meg, 1145 új gyógyult, és 160 ezer aktív fertőző, ez azt jelenti, hogy lassan a lakosság 2%-a pillanatnyilag aktív fertőző lehet. Pár héttel ezelőtt még úgy tűnt, hogy akár most is tetőzhet ezekben a napokban a koronavírus járvány egy második hulláma itthon, a mostani előrejelzések szerint ez inkább már karácsony környékére várható. Plug-in hibrid, vagyis konnektorról tölthető Q3 modellek gyártásába kezd az Audi Hungária Győrben. A vállalat eddig még nem gyártott plug-in hibrid autókat a városban. A győri Audi gyár bejelentése szerint az új Q3 és Q3 Sportback plug-in hibrid modellek a jövőben az Audi Hungáriánál készülnek, és nagy hatékonyságú modellként egészítik ki termékportfóliójukat. Ennek köszönhetően immár belső égésű, mild hibrid és plug-in hibrid hajtáslánccal is szerelt autók készülnek majd a magyarországi telephelyen. A Széchenyi István Egyetem apácai Csere János karának két hallgatója is elnyerte a közművelődési kutatási támogatást a Nemzeti Művelődési Intézet pályázatán, adta hírül az egyetem. A Nemzeti Művelődési Intézet idén második alkalommal hirdette meg közművelődési tudományos kutatási programját, amelynek célja a tudományos utánpótlás erősítése a tehetséges hallgatók, szakemberek és mentoraik kutató munkájának támogatásával. A pályázaton Zsirai Dóra és Mihalcsik Márta nyert el egy éves ösztöndíjat. Győr-Moson-Sopron megyei kézműves manufaktúrák jelentek meg egy helyen, egy jótékonysági adventi vásárt indítottak, ahol a Szent Márton gyermekmentő alapítványt támogatják. Ezen a webshopon csak össze kell válogatni a csomagot, beírni a megajándékozni kívánt személy címét, valamint megjegyzésbe személyes üzenetet lehet írni, és a szervezők pedig gondoskodnak arról, hogy időben odaérjen a meglepetés. Együtt dobban a szív. A hazai kisvállalkozók egész évben azon dolgoznak, hogy bővítsék a hazai értékeket. Most sincsen ez másként az adventi időszakban. Összefogott pár kézműves és egy online webshopot alakítottak ki. A vásár keretén belül egy helyen lehet beszerezni mindent, ami meghittebbé, boldogabbá teheti az ünnepeket ebben a nehezebb időszakban is. Alapvetően nem csak győrieknek, az egész országnak szóló kampányról van szó. Fontos volt számomra, hogy mindenképpen helyi kis kézműves vállalkozásokkal dolgozzam össze. Elérhetővé tettük a vásárlók számára, hogy meglepjék szeretteiket az ünnepek alkalmával. A webshopban leadott rendelésüket el tudjuk juttatni szerettüknek egy személyes üzenet keretein, személyes üzenet társaságában. Néhány Győr-Moson-Sopron megyei kézműves manufaktúra jelent meg egy helyen.
A hulladékmentes háztartás, szemétmentes életmód, amit követnek a szervezők. Hisznek abban, hogy egy-egy tárgy akkor igazán környezettudatos, ha azt nem a szekrény mélyére tesszük, hanem minél gyakrabban, minél többféleképpen hasznosítjuk. A vásárlók nem csak a szeretteiket lephetik meg, de támogatják a Szent Márton gyermekmentő alapítványt is. Minden termék után ugyanis 10% az alapítvány számlájára kerül. Ez az alapítvány egyébként csak is adományokból tartja fent magát. Miután sikerült egy illetékes személlyel beszélnem, kaptunk egy listát arról, mire lenne szüksége az alapítványnak. A lista pedig nem rövid, és nem kis összegek találhatóak rajta. Mi most szeretnénk az összefogásunkkal összegyűjteni egy GPS navigációs készülékre a pénzt, melynek ára 80 000 forint. Ezzel a készülékkel lehető leghamarabb tudnának eljutni a segítségre szoruló gyermekekhez, ami nagyon lényeges egy bajba jutott gyermek helyzetében. A szervezők bíznak abban, hogy más is velük tart az úton, egy szebb, tisztább, tudatosabb jövőért. Bár még nem biztos, hogy megnyithat, elkezdődött a győri jégpálya építése a Dunakapu téren. A népszerű program, ha elindulhat, biztosan más lesz, mint a korábbi években, ugyanakkor az üzemeltetők felkészültek arra, hogy ha lehetőség van rá, akár már jövő hétvégén fogadják a korcsolyázni vágyókat. Zajlik a munka a Dunakapu téren, elkezdődött a jégpálya építése. Évek óta hagyomány, hogy itt a belvárosban lehetőséget biztosítanak azoknak, akik szeretnének csúszkálni egyet. Idén azonban egyelőre még nem is biztos, hogy kinyithat a jég. Az életben lévő korlátozások miatt ugyanis erre jelen pillanatban nem lenne lehetőség. A városban azonban mégis úgy döntöttek, hogy elkészül a jég. Egy éve már nyitva voltunk, ugye itt vártuk a döntést, a döntéshozókkal együtt, közösen, hogy azért próbáljuk meg megcsinálni a jégpályát. Ugye a jégpálya nem olyan, hogy holnap nyithatunk, azért ezek kell egy 2 hét, mire összerakjuk, jeget csinálunk, és akkor úgy döntöttünk a polgármester úrral, meg a stábbal, hogy hát kezdjük el építeni, és akkor bízunk benne, hogy lesz enyhítés, és akkor tudunk nyitni, én úgy kalkulálok, jövő hétvégére. Persze mindez azon múlik majd, hogy hogyan alakul a járványhelyzet hazánkban. Ennek megfelelően óvintézkedésekkel is készülnek az esetleges nyitásra. Mivel a győri műjégpályán a korlátozások előtt már egy hétig lehetett korcsolyázni, a tapasztalatok megvannak. Itt is kidolgoztuk legelőször, hogy hogy lesz, hogy a kordonnal lesz körbekerítve pluszba vég, hogy a palánkon ne hajoljanak be. A létszámot korlátozzuk, 2 öltözős sátor lesz, ami fontos, és a be meg a kimenetel külön lesz, és akkor egyik sátor mindig pihen. Azt ilyen lepermetezzük, lefertőtlenítjük minden turnus után, és egy turnus kimarad, úgy elférünk. Emellett a kölcsönzésre szánt korcsolyákat is rendszeresen fertőtleníteni fogják. A legnagyobb kihívás egyébként, hogy a Dunakapu tér nem vízszintes, így minden évben először egy dobogót kell építeni, majd ezen készül el a korcsolyázásra alkalmas jég, amelyet több rétegben alakítanak ki, hogy ellenálló és sima legyen. Több mint 13 tonna halat telepített a Sporthorgász Egyesületek Győr-Moson-Sopron megyei szövetsége a kezelésébe tartozó vizekbe. Többek között a szigetközi vizekbe, a Mosoni Dunába és annak holtágába pontyot, dévért és süllőt telepítettek a szakemberek november végén. A szövetség őszi telepítéseit az Országos Horgász Szövetség 2,5 millió forinttal támogatta. Közleményükben azt írták, a telepítések folytatódnak a továbbiakban is. Baleseteket okozott az ónos eső, a térségünkben több koccanásos karambol is történt, a jelenleg rendelkezésre álló adatok alapján súlyos sérülés nem történt. A téli csapadék a közlekedés során mindenki számára rejtegett veszélyeket. Ezzel kapcsolatban Rosta Rolanda Győr-Moson-Sopron megyei rendőrfőkapitányság balesetmegelőzési bizottságának titkára azt mondta híradónknak, a jeges úton a féktávolság tovább nő, a jármű kormányozhatósága pedig csökken, ezért mindenkit fokozott óvatosságra int a rendőrség. Figyeljünk egymásra! Győr-Moson-Sopron megye nyugati részén havazott, a megye többi részén ónos eső is esett. Tegnap a késő délutáni órákban 4 autó ütközött össze Győrben, majd Nyúlon is történt egy baleset. Súlyos sérülés a jelenleg rendelkezésre álló adatok alapján nem történt, de ma is koccantak az utakon. Mindenképpen ugye 2 kézzel kell fogni a kormány, ez egy stabil kormányzást eredményez, és ugye egy ilyen esetleges megcsúszáskor ilyenkor jobban tudunk korrigálni a gépjárművel. Sajnálatos módon egyébként a mai napon több baleset is volt az utakra tekintettel, vagyis hát ezek miatt a csúszós utak miatt. Itt például, amit én látok már, és tudok róla beszélni,
Mosonmagyaróvár területén például egy anyagi káros baleset, Sopronban viszont sajnálatosan egy súlyos sérüléses, tehát előre látható súlyos sérüléses baleset következett be a csúszós utak miatt. A téli csapadék a közlekedés során mindenki számára rejtegett veszélyeket. A jeges úton a féktávolság tovább nő, jármű kormányozhatósága pedig csökken. Az utak csúsznak, a látási viszonyok romlanak, ezért mindenkit fokozott óvatosságra és a szokásosnál körültekintőbb közlekedésre int a rendőrség. Ilyenkor kerüljük el az előzést, vegyük fel inkább a forgalomnak a dinamikáját, még akkor is, ha mondjuk egy-egy járművezetője ezt lassúnak tartja, de ilyenkor bizony ezt jobb inkább betartani és egymás mögött közlekedni és nem előzni. Ha mégis ugye valami miatt előznünk kell, akkor próbáljuk meg ugye fokozatosan forgalmi sávot váltani, mert ugye gépjárművünk ilyenkor hamarabb megcsúszhat, és ugye itt eltérő tapadású felületek váltakozhatnak. Ezt pedig Miltner András, az egyik győri autós iskola tulajdonosa is megerősíti. Szerinte lassabban kell vezetni, így kisebb a balesetek bekövetkeztének kockázata. Fontos, hogy minden autó legalább 4 évszakos, de inkább téli gumival fel legyen szerelve ilyenkor. És amit látok, hogy a közlekedők nagy többsége elfelejt ilyenkor, hogy a követési távolságot az sokkal-sokkal hosszabbra kellene hagyni, mint mondjuk egy nyári közlekedés alkalmával. Számítani kell arra, hogy a fék lenyomásakor esetleg teljes mértékben csúszni fog az autó mind a 4 kereke, ezáltal irányíthatatlanná és nyilván megállíthatatlanná válik az autó. Úgyhogy ezért azt javaslom, hogy az első és legfontosabb a követési távolság és a téli gumi használata lenne. Fontos a tompított fényszórók megfelelő használata is, hogy jól láthatóak legyenek a gépjárművek, de például gyakran előforduló probléma Győrben, hogy sokan sokszor indokolatlanul kapcsolják fel a ködlámpákat. Rengeteget látok ködzárófénnyel, illetve első ködlámpával közlekedni autósokat, akár nappali, gyönyörű, nyári napsütéses időben is. Nem szabad elfelejteni, hogy egyrészt tilos, tehát a rendőr büntetés szab ki rá, másrészt meg rettentően zavaró, mikor valakit utolérek a városban, állunk a piros lámpánál, és a ködzárófény pedig az arcomat teljesen kivilágítja. Nincs rá szükség. Tehát ahogy beértünk a városba, nincsen köd, kapcsoljuk le a ködlámpát. Amikor egy autó minket utolér, kapcsoljuk le a ködzárófényt. Ha nincsen erre feltétlen szükség, főleg városban. A látni és látszani rendőrségi kampány még december 6-áig tart. Ez a projekt többek között arról szól, hogy szervizekben ellenőrzik az autók világító berendezéseit. Különleges állat érkezett a győri állatkertbe. Pihét a kakast, dr. Dézsi Csaba András Győr polgármestere adományozta az intézménynek. Az állat Győr kakasaként fog bemutatkozni a nagy közönségnek. Pihével és társával, Puhával, az Orpington tyúkkal a tervek szerint jövő tavasztól találkozhatnak a látogatók a Zoo Show keretein belül, amelynek állandó szereplői lesznek. Bár látogatókat most nem fogadhatnak, ez nem tartotta vissza a Vaskakas Bábszínház társulatát attól, hogy ők maguk felkészüljenek az adventi időszakra. Hogy milyen ideiglenes otthont és téli kertet varázsoltak a Mikulásnak, azt a következő percekben megmutatjuk, és kiderül az is, hogy ebben az időszakban hogy kedveskedik látogatóinak a Vaskakas. Hogy a karácsonnyal mi lesz a koronavírus járvány miatt, az jelenleg még kérdéses, az viszont nem, hogy a Vaskakas Bábszínházba idén is megérkezik a Mikulás, hiszen a Mikulás ház már várja a névadóját. Az ágy, a papucs, a feldíszített szoba és még a bekészített frissítők is csak arra várnak, hogy kényelmesebbé tegyék a nagyszakállú itt töltött idejét, amikor ideérkezik megpihenni. Amellett a kismanók is itt dolgoznak az ajándékokon, de sajnos ott jártunkkor elbújtak, igaz, a Vaskakas igazgatója figyelmeztetett bennünket, hogy így lesz, hiszen a Mikulás segítői rendkívül félénkek. Mindenki tudja, hogy évek óta a Vaskakasban tanyázik, hogy itt csinálunk neki Mikulásházat, előre küldi a manóit, és ebben az adventi időszakban, de leginkább a névnapja előtti, a Miklós nap előtti 2 hétben feltétlenül itt dolgozik, és itt készül arra, hogy a környékbeli gyerekeknek kivigye az ajándékot, hogy elolvassa a neki szóló üzeneteket, és hát mindenkinek az ablakába ott legyen 6-án reggelre az összes ajándék, amire vágyik.
A Mikulás idén azonban más kéréssel is fordult a vaskakasosokhoz. Egy téli kertet kért tőlük, nem is akármilyet. Belépve a kertbe azt láthatjuk, hogy a szaloncukor saláták már igencsak bőtermést adtak a cudar időjárás ellenére, és már a nyalókák is kihajtottak a magokból, amelyek fejlődése ugyan elmarad egyelőre az elvártól, de a Mikulás tanácsai szerint egy kis cukros szirup öntözéssel ezek is hamarosan erőre kapnak. Gyökere eresztettek a mézes kalács palánták is, ezek egészen biztosan érettek lesznek az ünnepekre. Arra kért minket, hogy ennek alakítsunk itt egy helyet. Egyfelől neki is szüksége van néha a pandémiában egy kicsit mozognia, lejönni a lépcsőn, és itt a téli kertbe megpihenni Brunóval, a kedvenc jeges medvéjével. Másfelől meg innen tudják pótolni a csomagokba, ami, ha elfogyott már az, amit Lapföldről a Mikulás szánon a rénszarvasok segítségével idehozott. Bár a vaskakasban ebben az időszakban az előadások elmaradnak, ez nem jelenti azt, hogy aki véletlenül a környéken jár, az ne kapna egy kis apróságot tőlük, na és persze a Mikulástól. Egy ilyen becsület karácsonyfát tettünk ide ki a teraszra, amiben minden nap pótoljuk a karácsonyfadíszeket. Ráadásul ne feledjük, a következőben 30 éves lesz a vaskakas bábszínház, úgyhogy egy ilyen 30 éves szüli napig karácsonyfa gömböt kaptunk a Mikulástól, illetve küldi ezt rajtunk keresztül a gyerekeknek, és azt akasztjuk ide ki, és azok a bérleteseink, nézőink, családok, gyerekek, akik erre járnak, bekukkantanak, meglátják ezt, megnézhetik ezt a szép karácsonyi dizájnt, vagy dekorációt, amit a Mikulásnak készítettünk, meg persze nekik, akkor vigyenek már magukkal egy gömböt, és akkor akasszák fel az otthoni karácsonyfára, legalább így legyünk együtt egy kicsit, hogy ott lehessünk a családoknál. A járvány miatt sajnos a Mikulás házat és a téli kertet személyesen nem lehet megnézni. Mi itt az Oxigén televíziónál ezzel a néhány perccel szerettük volna közelebb hozni önökhöz a vaskakas csodáit. Akinek pedig ennyi nem volt elég, annak a társulat virtuális sétákat tervez. És ki tudja, talán még szerencsésebbek lesznek, mint mi, és esetleg meglátnak egy-egy a csomaggal sürgülődő Manót is. 17 migránst szállított kis teherautójában az a sofőr, akit szerda délután kapcsoltak le a rendőrök az M1-es autópályán Tata térségében. Az egyenruhások egy román kis teherautót állítottak meg a strádán. A jármű utasterében 17 magát szír állampolgárnak valló férfi utazott. A külföldi utasok személyazonosságukat nem tudták igazolni, ezért az egyenruhások az autó 32 éves román vezetőjével együtt elfogták és előállították őket a Győr-Moson-Sopron megyei rendőrfőkapitányságra. Az Unigyőr mély út 73-70-re bizonyult jobbnak a vendég DVTK-nál a női kosárlabda NB1 alapszakaszának szerdai játéknapján. A miskolciak két negyed után még magabiztosan 38-23-ra vezettek, de a győriek a harmadik játékrész végére 3 pontot ledolgoztak jelentős hátrányukból, majd a 15 ponttal megnyert negyedik felvonással az összecsapáson is diadalmaskodtak. Az Unigyőr az idei szezonban eddig mindössze kétszer talált legyőzőre, és jelenleg a harmadik helyen állnak a bajnoki tabellán. Pénteken erősen felhős, enyhe időre készülhetünk, csapadék csak az esti óráktól a nyugati határszélen várható, eső formájában. Helyenként élénk délkeleti szél fúj. Éjszaka is hasonló marad az időjárás, kissé tovább erősödik a szél. A hétvégén továbbra is erős, vasárnap már viharos erejű délkeleti szél hoz további enyhülést. Szombaton napos, kellemesebb, vasárnap felhősebb, a nyugati határszélen esős időre számíthatunk. A hőmérséklet helyenként a 15 fokot is megközelíti. Kedves nézőink, Önök az Oxigén Televízió híradóját látták december 3-án csütörtökön. Kollégáim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Friss híradóval legközelebb pénteken este 7 órakor várjuk Önöket. Weboldalunkon a győrihírek.hu-n tudósításainkat bármikor újra nézhetik, emellett pedig további híreinket is megtalálják. Jó éjszakát kívánok! A viszont... Thank you.